Ebben a videóban a görkorcsolyák futóműveinek két típusát fogjuk megnézni, vagy hát leginkább az anyaghasználatra fogunk kitérni, ugyanis a görkori futóművekből kétfajta létezik. Alapvetően van az, amelyik fémből van, ez jellemzően alumínium öntvény, és van, amelyik műanyagból, a jellemzően nejlon anyagból van, vagy üvegszellerősítéssel, vagy anélkül, de tulajdonképpen egyfajta műanyagból. Azt nagyon fontos már itt a legelején megjegyezni, hogy ezeknél van olyan a legeslegolcsóbb korcsolyáknál, amik jellemzően, vagy görkoriknál, amik jellemzően ilyen 50 euró alatti áron vannak, én azokat nem veszem a rendesen használható görkorik közé, azok inkább ilyen játék dolgok, azoknak ilyen sima, valami fröccsöntött műanyagból van, az egyszerűen annyira gyenge és semmire nem jó, hogy azt ne is tekintsük valódi görkorinak. Azok, amik már normálisak, tehát mondjuk az ilyen 100 euró fölötti görkorikról beszélünk, azoknak viszont már nejlon alapanyagból van ez a futómű. Ezt egyébként angolban plétnek hívják, hogy angolul keresnél rá. Ez az, ami ide a görkorinak a talpára fel van szerelve, és ezen van tulajdonképpen a kerekeket tartó rész. Ez az, amiről most beszélek, ez, ami itt fekete, ennek a görkorinak pedig ez, ami itt a talpára fel van szerelve, és ilyen ezüst színű. Általánosságban elmondható, hogy a lényegi különbségekre itt az elején kitérjünk, hogy a fém futóművek általánosságban erősebbek és merevebbek, de jóval nagyobb a súlyuk, míg a nejlon plétek pedig rugalmasabbak, viszont a súlyuk jóval kisebb, jóval könnyebb, és hát azért ez egy kényelmesebb viselést tesz lehetővé, hogyha a görkori 10-20 dekával könnyebb legalább, ami a lábadon van, ez nagyon nem mindegy. És az is elmondható általánosságban, hogy a nejlon plétek olcsóbbak, és a fém plétek pedig drágábbak, de ez nem minden esetben van így. Ebben az esetben például a feleségem görkoria egy olcsóbb kategóriájú, ez a Moxie Beachban egy olyan rendes áron olyan 200 euró körüli áru görkori, hát az enyém azért az ennél egy jóval drágább, és mégis az enyémen van egy nylon plét, ezen pedig egy fém. Vannak ilyen esetek is, a Moxie-nál például az alacsonyabb árkategóriájú görkorikon van fém, azért, mert ez egy saját márkás plét, és ezzel tudnak költséget megtakarítani. Tehát itt már is a papírforma egy kicsit felborult, viszont az a helyzet, hogy ez az olcsó fém plate, ami ezen a Beach Bunny-n is van, ez eszméletlenül nehéz. Tehát ez a kori, azzal együtt, hogy ez egy 39-es, az enyém pedig 45-ös, ez a 39-es, ez nehezebb, mint az enyém, mert egyszerűen valamivel ez a vinil anyagú cipő is nehezebb, mint a valódi bőr, de az igazi súlykülönbséget az okozza, hogy ez egy sárnehéz, egy nagyon nehéz plate, ami erre a görkorira fel van szerelve. Nagyon-nagyon merev, nagyon mindent kibír, de nagyon-nagyon nehéz. Ez egy ilyen viszonylag kezdő kategóriájú görkorinál még elfogadható, mert amíg belejössz, addig igazából, hogy úgy mondjam, majdnem mindegy, de aztán később meg majd eldöntheted, hogy akarsz-e váltani. És, ahogy mondtam, a nylon plate, az pedig jellemzően is sokkal könnyebb, de kevésbé merev. Általánosságban elmondható, hogy amikor ilyen általános utcai görkorizást, gurulást akarsz művelni a görkoriddal, akkor szerintem egy nylon plate ideális lehet, mert általánosságban elmondható, hogyha nem vagy túlsúlyos, és az a célod a görkorizással, hogy az utcán gurulj, vagy egy pályán körbe-körbe menj az élvezet kedvéért, akkor ennek a merevsége megfelelő lesz a számodra, és cserébe viszont egy jóval könnyebb és ezáltal kényelmesebb görkorizási élményt tudsz szerezni egy ilyen nylon pléttel. Abban az esetben azonban,
hogyha a testsúlyod nagyon nagy, tehát mondjuk mit tudom én, 100 kg fölötti testsúlyú vagy, és vagy görkori parkba akarsz menni, vagy az utcán agresszív stílusban akarsz görkorizni, tehát ilyen lépcsőkre fölleugrálni, meg ehhez hasonló a görkori számára nagy megterhelést jelentő dolgokat akarsz csinálni, vagy a testsúlyod miatt lesz a görkoridnak nagy a megterhelése, akkor viszont már indokolt lehet egy ilyen merevebb, erősebb, nagyobb teherbírású fém plét a görkorira. Jellemzően a jó minőségű ilyen fém futóművek drágábbak, tehát mondjuk míg ez a Trust, Poverdin Trust Plate, ami az én görkörimon van, ez olyan 70 euró körül van egy pár, addig egy jó minőségű, mondjuk ugyanebből a Poverdin márkából egy jó minőségű fém plate, az pedig olyan 200 eurónál kezdődik, de mondjuk inkább 300 euró, tehát sokkal drágább, de jelentősen merevebb, nagyobb a teherbírása, tartósabb, nem fog eltörni akkor sem, hogyha igazán nagy terhelésnek van kitéve, mondjuk a félcsöveken, rámpákon, vagy a lépcsőkön ugrálva, vagy ilyesmi. Tehát, hogyha ilyen nagy megterhelésű dolgokra akarod használni, akkor érdemes egy jó minőségű fémet venni, hogyha utcán akarod csak használni arra, hogy körbe-körbe gurulj és élvezd a görkorizást, akkor szerintem egy jó minőségű nylon plate lehet a megfelelő, mert nem is feltétlenül azért, mert olcsóbb, az is, hanem azért, mert könnyebb és ezáltal kellemesebb vele görkorizni. És hát ugye van az az eset, amikor megköltségspórolásból tesznek egy nagyon olcsó fajta fém plétet egy görkorira, abban az esetben meg hát úgy járt el, hogy baromi nehéz lesz. Ez egyszerűen nagyon nehéz ez a görkori, és ráadásul amire általában ezt használják, arra szerint nem is indokolt ennek az erőssége. Szóval még egyszer a lényeg, jellemzően a nylon futóművek könnyebbek, olcsóbbak, de a teherbírásuk kisebb, a jó minőségű fém plétek viszont drágábbak és sokkal erősebbek, de sokkal nehezebbek is, és ezáltal kevésbé lesz kényelmes bennük a görkorcsolyázás valamit valamiért.